Szép jókat kívánok mindenkinek, Szlati volnék, sziasztok, és itt van velem Zack Change. Kék vagyok. Oké. Hallod, gyere ide a spawnhoz, hogy mi ez. Ajá, szexuálom a The Moment. Ajaj. Most akkor segíts játszani, mert én nem tudok. Hihi. Na. Én is játszottam hónapok Én óta. életemben most játszok másodszor. Megyek Hát már, akkor bazd meg, én nem tudok nélkülöd. Itt ezek, jó van. Bartend. Na jó, menjünk. Gyere te. Merre menjünk? Jó van. Teleportál. Köves kurva anyád, mi az a gép ott? Meghaltam. Kiírtam! Ezt is! Betéptél? Nem vagyok normális. Tudom. Kurva anyád! A macskos. Belecsaptam a nachoszt a sajtba. Ez a májá kockujá. Ó, bazd meg már megint! Hát... Nekem ez nem tetszik. Ja, az is velem van, bazd meg. Aki velem lenne, azt le tudnám lőni, érted? Zsír, én meg lövök mindenhova, de lófasz se találok el. Ne találok mindenkit. Lolololololololol. Mit akarsz, már van 5 killem. Profi, nekem 0. Ez mi? Hogy kell felvenni ezt? Olyan, ezt nem tudom felvenni. Most komolyan magamra hagysz egy ilyen csatába? Nem, itt vagyok én középen, itt szenvedek én is, testvérem. Ki mondta, hogy testvérek vagyunk? Testvéri szeretet van, jó? És bazd, most áll neki tölteni az emberem. Arafat, anyád, és itt jön szembe. Dögölsz meg. Így. Látod az exchange? Igen. Az exchange? Az exchange az mindent ott van. Tessék, 10 killja van az exchange. Na, egyet kinyírtam! Azt hiszem. Ajaj! Az exchange rájöttek, hogy nagyon fasz a gyerek és elkezdték utána egyszer. Támadni! Jaj, rájöttek, hogy az exchange az fasz a gyerek. Ajaj! A bajad ott! Jaj! Az anyát picsáját, dögölsz meg? Na, azért az exchange. Egyet kinyírtam, vagy kettőt. Anyád, én vagyok. Na, csak spy. Az meg beleesett a nachos a billentyűzetbe. Ma dominálok! Bazd meg, kinyírtam magam! Igen, swag. Ja. Ki akad a swag maker? Nekem meg a farokmérő, tudod? Hát itt azt mondják, hogy az exchange egy nagyon fasz a gyerek. Akkor nagyon hazudnak. Na, meg előre engedem. A kurva anyád! Az alárást. Üdvözlöm, Hunit! Tényleg. Most éppen Pesten van. Jövő héten én is Pesten leszek. Látogass meg! Jövő héten sok lesz. Nem heavy. Kifogyott a golyóból! Nekem még van 2 golyóm, kell egy. Majd Huninak. Szlotinak mindig van 2. Miért neked nincs mindig 2? Nem, bazd meg. Már értem, mit szeret benned a lilla. Csak az a gond, hogy én ezeket az ökölöket valami nem találom meg. Miért nem lehet bemenni az ajtón? Megteheti. Aki swag. Itt megvan a jóló. Hú, valaki most itt rácseszett, pont szembe jött velem, ahogy gépágyúval mentem a szellőzőben. Szerinted pont szembe jött velem, de most engem is kinyírtak. Az a medic lenne, csak szar magyar fordításhoz. Nem lenne azt lőttem, hogy orvos, bazdmeg, olyan nehézet volna így lefordítani, nem. Végülis. Néztem, nagyon hülyék a fordítások. Hát látszik, hogy izével Google fordítóval De fordították. tényleg nagyon hülyék a dolgok. Hát én ezért használom a Steam-et angolul. Te repülökél, öcsém, ezt figyeld. Anyád, most írom ki az 5-et. Zsír. Áj, ma most jön ki Bazd meg. 73-at. Jó, de te tudsz játszani. Én nem. Nekem legalább 500 órán van a játék. Nekem meg most van kb. fél órám. Még 2009-ben meg 10-ben játszottam sokat ezzel a játékkal, amikor Azt a kurva. meg még nem volt egy... De amúgy egész jó játék, ha van kivel. Ja.
Egyszer játszottam egyedül, de nagyon szar. Egyedül nem jó, figyelj, multis játékok csak izétünk bejünk, ez igaz. Pont mint a szex, egyedül nem jó. Ennyi! De ez minden játékra igaz. De akkor se jó, hogyha a nő csinálja veled. Jó van! Találtam egy izé itemet, vagy bosszkopasőt. Ja, nézem, és az mi? Egy ilyen izé szöges baseball. Na bazd meg, két tank egymás mellett az enemiből. Ó, Slotty aláz... Nézd ott jobb felül, nézzed! Jó, már 11-szer csináltam a szeretném. Jó, akkor be. Tetszik ez a játék, amikor tudok játszani. Nekem minden játék tetszik, amikor lejátszom meg a lázot. Három ember bosszúja, nem, két ember bosszúja utolért. Ne szar nekem. Biztos utalnak. Ó, figyelj, nézd a statomat, öcsém, nézd a statomat. Ott vagyok alattad. Can see. Ja. De jó, most én is ilyen full kék vagyok, akkor nem tudnak lelőni? Slotty alázza, do you know who I am? Na mi a faszom, már miért viszik már be a csomagot a helyére? Na, figyelj, gyorsan egy utolsót megölök, és vagy meghalok, hogy nem tudom, és jó, visszavonom 2 perc, se. Már 1 perc van vissza a videóból. Szóval, abban pont meghattam. Szóval köszönjük szépen a figyelmet, ha tetszett a videóm és stb. És még van igény olyanra, hogy Zekkel ketten itt kiírtjuk a népet, akkor azt jelezzétek kommentekben, meg stb. Na, Zeki, köszönést! Na, Slotov, sziasztok! Slotov.